hagytam. A játékot is akkor. Jó, megy. Hát, ez itt egy Borderlands-os videó kooperatívban. Na nézzük. Já, most férfi néz ki. Egyre rosszabb döntések várnak rám. Te most így a videót végig kell nézni? Ez aztán a videó téma. Azt már becsülöm, Nova. A kezdő videóra gondoltam! Azt nem kell elvileg. Hát nem muszáj, de... El lehet nyomni, ha akarod, de... Ja. Nektek még tart? Tölt. Ja. Ez még tölt. Tut. Ja, nyugodtan. Fekete képernyő, 30 FPS. Jó az. Ráérünk. Na betölt. Nem is kell videó. Így. Welcome to Firestone. I am CL4P-TP. You may call me by my locally így nem designated láthat name, titeket. Claptrap. Before continuing, please accept this Echo communication device and heads-up display, provided free of charge by the Dahl Corporation. Amúgy ezt akar itt majd egyszer, akkor fogjuk használni, ha videózunk? Great! I detected your Echo device is Mindenki fully menjen oda. functioning. This way, please. Gyere, Burk. Így mentek, kifosztott mindent? Hát jó. Rabló banda. Cigány monda. Én szedem addig a pénzt. Gyerekek, sniper akkor most így tényleg az enyém le. Jó. Akkor gyere fel. Ott a pisztoly neked. Nekem? Aha, 16-os pisztoly. Most sem. Sniper nem volt? Nem. Hát navak az buktad. Jaj, legalább ketten szintűnek kell lenni. Please follow me. Na ho. Én maradok a nevemnél akkor. Jöttök? Na. Te csak 2 fegyvert találtatok amúgy? Kell a soti? 5x9-es. Megnézem, hogy ez... Tessék, ott van, ha kell. Nova. Akkor bebúrom. Nem kell. Are they gone? Those bandits really Mozog Ja, hogy te. nincs hozzá lőszerem, azt már becsülöm. Mozog te, Robi. Akkor más nem dum a gép. Figyeljetek, lesznek. Na, az szépen beütötte a kis. Gyerekek, kezdő sniperrel. Megyünk alá. Az én voltam. Ne rambóskodjál már, jó van? Jaj, de gyakran jön el a sniper. Csak maradjunk együtt és ne váljunk szét soha, már akkor úgy értelme nincsen. Hoppá! Te már tudsz valamit. Szedem addig a pénzt, jó? Nem loptam be. Mert fejbe akartam csapni, megyed már. Várjatok, megyek.
Van itt... Pisztoly. Mindenkinek egy Álljatok. pisztoly. Ó, enyém ez a kis vörös. Nekem már van pisztolyom. Akkor, ez is az enyém. És így elvesz. Ja. Okay, let's get this gate open. Kicsit lement az Emberek. életed. Nektek Control seems to be Nekem, ja. tele van a lőszeretem. Sure, we can do it. Nekem nincsen. This isn't working. Nekem van kis pisztolyhoz 48, sniperhez 4 This way. Azért a pénzt is szed föl, mert az még jól jön. Azt szedjétek ti, én a digitizékom. Alfa egység kommandót játszok. Found help! Az nekem kritikálnak tűnik. I got one I've been saving for you! Jó, jó. Jó. Minden történt felvesztek előlem, hát ezt nem hiszem el. Csak olyan történet találok, ami amúgy nekem kéne. Jó, van még káromkodik itt az ellenfél. Itt nem. Jó pénz be van szedve. Hát, mehetünk tovább. Hát elég jó úgy tűnik. Oh, Inkább gyere hátra, ne rambúzkodjál már gyere. Hát ezért fogsz meghalni. Lehet. Excellent. I knew you were the right choice, friend. Now go. I'll contact you again soon. Found help! Over here! Nyissa már ki valaki. végre! Attention, citizen of Firestone. Jó van, ne ugorjál. There is no Én sem cause for szoktam. alarm. This new visitor has resolved the problem. Well, shoot, I thought I was a goner that time. Damn bandits won't leave us alone. Had to lock the place up tight. I'll let you in. Come on. Kocsinál is van pénz, Blasted összeszedtétek? circuits are on the fritz again. Give it a go from the switch out there, would Nyitod? you? Nyitod, Sandon? Hozzá. Alap, várjál. Nézzek, szedek be pénzt. Ezzel kell itt kinyitni, nem? Az a nagy gombbal, ja. Jó, egyenlőre nem engedi. Nyom meg. Engem meg? Eddig nem engedte, az úgy feltűnt. Ja, mert lehet, hogy nem voltunk ott mind a hárman, nem? Hát ezt lehiszem. Thanks for opening her Na, up akkor again. hajtsuk be, mehet. Name said, Jó. they don't let me cut on folks anymore. Akkor since mehetünk I lost tovább? my license. Lőjük le ezeket a Now that skegeket. we're done with all that, please follow me and I'll open the gate for you. Mész? Mész bevándorló körútra? Ja, most megyek shotgunnal, mert addig úgysincs lőszerem. Sem. Valaki menjen már oda ahhoz a kis robothoz. Hát, Gyere már te! te szerintem gyere hátra, Hunter Kill. Hát Úgy, ott hogy vagyok. hívják nálam. Tessék? Nem mondok meg. Legalább. Legalább. Looks like you got under nine toes skin. Berakom a Don't pityut. worry. Shandon, csak ne legyen level down. Milyen level down? Ja. Did it! I knew you were the right Yeah. choice. Oh, the poor little robot needs our Jaj, a help. kis robot. Would you kindly give him a hand? Jó van András, menj el a izéért. Elmegyek érte én. Mész érte? Aha. Diagnosztik... Na. That little robot is hurt. It isn't going to last very long without attention. Why don't you look around for something to fix him up? Am I leaking? Ne üssed. He seems to be okay. Now is the time to get Megkísellek. moving and play your part in the journey to come. Akkor lőjük a skegeket. Nézzünk már körül, csak így üssük az X-ét fordulni. Hát majd, hát adjuk le a küldiket.
Hát így elég kevés kidem lesz. Hát ne állj már be oda, hogy ki tudjanak jönni. That ought to do it. I'll see you in a few. Beáll oda. Na, ki fut érte leadni? Megyek én. Jó, akkor addig mi szedjünk össze pontot meg pénzt. Jó? Na. Találtam egy pityút, kinek kell. Milyen fagy, mit tud? 9 sebzése, 77,5-ös pontosság és 2,8-as tűzértéke. Dobhatod. Valaki elmegy, ahogy hívjákért? Ja, biztosíték autó. Itt vagyok mellette, várjál. Ja, akkor Jó, hozzá. akkor meg én majd berakom. Akkor menjünk, mindenki vegyen egy pajzsot. Van rá pénzünk? Hát, biztos. Reméljük. Hát Hunter Kill már 3-as szintű. Thanks for the help. You ought to use the machine to sell some Amúgy things you Pogi, don't te miért vagy need. már is 3-as First szintű? aid kits to Ami use on challenge-et doctors. valamiért megcsinált az a... I might not have a Marhaság. med Kajak? school degree, Ah, but when you get shot, Ja, you'll be sejtem, happy tudod, I'm hogy here lelőttél for 5 this. That'll do izét for now. az elején. lehet. Csak az a baj, hogy te rambózol, és hajtsuk már be a jutalmat emberek. Istenem, Pogi is ott van. People Behagytam don't majd yet ez. trust you. If you're going to ever find the vault, you'll need the aid of the people. Helping Dr. Zed with his nine-toes problem is a good move. Hagyjuk be a jutalmat. Várjatok egy másodpercet, inkább berakom a sniper. De nem ott vannak a banditák. Tudom, csak befarmolni a skegget XP-ért. Hát még mindenki itt az elején az XP. Hát csináljuk elsőnek a küldit, úgyis kapsz. Jó. Szemre van a szomorú sok kis... Majd később, ha tényleg nehéz lesz, akkor majd lőhetjük, de most itt azért szerintem. Annyira pontosan lőd a sniper tényleg, de... Egyedül rambózni jó. Annyi rohamok már a végülőszeremben már. Valaki segítsen, egy életem Ja, van. megyek, csak... Van élet, felszedem, csak fedezzen valaki. Jó, hogy ez itt egy elem? Segítség, mögöttem voltak. Megyek. Meg tudod ölni, vagy menjek? Hát azért gyere. Nem kell jönni, meg vagyok. Aha! Te hogyan? Elég gyorsan fejlődünk pontokat, nem? Ja. Elég sok. Nyugi lesz még nehezebb itt. Hát ja. Ja, jó, már én is 3-as vagyok, azt hittem, hogy én még mindig Nova. Iva. Sniper, Shandon 56-os sniper. Ja, ez 5-ös szint. Hát fölveheti, azt max berakja. Max később jó lesz. Ja. Jobb később, mint soha. Jó, nekem jó. Lépj egyet előre, mint Ugye, kettőt hátra. csökkentni az ott fegyvereim lesznek. Az Interkiller, te hova mész? Küldi. Jaj, Beadni. de az- Akkor addig mi szerezünk XP-t. Jó. Szendon. mi van? Merre? Menjünk a skekekhez? Nem megyek a skekekhez, jöttök? Jössz? 0,5-ös tűzgyorsaság. Jó. Akkor most találkozunk TK-ba, vagy lőjük ki? Én megyek TK-ba hoz, jöttök? Jó, menjetek. Nagy Poki, te nem jössz? Mire én odaérek, addigra hát ha itt kell valami küldit beadni. Nem, szerintem most kell itt ott... Ja, izé, Nine Toes. You? One more Kilenc step and it'll izé. be your A... last. 9 ujjú. You Az. should have seen the look on your face. Hey, Behajtom a newcomer. jutalmat. I've been looking for you. Hogy csak. Nem, Van, mert 90. vissza kell szerezni az állapot tételeket. Tudom. Jöttek. I hate to send you away. Addig gyere. Hunter Kill. Lehet. Hát, addig odaérek. Oly. Ezek az ellenfelek. András, te ezért mennyi XP-t kaptál? Nem látszom.
folyok be sötétedet? Fú, és? Nekem meg a szemünkbe sütön. Ma megint mit csinált ez? Aj, visszamegyek érte. Vagy mész? Nem, én maradok. Jó, akkor ja, nem kell menni. Pont Need a kifogytam. medic now. Ezt hagyjuk meg. Ide tényleg ennyire rambózni akarsz? Biztos vagy te ebben? Na megvan ma. Hát de ez a baj, hogy ő mindig csak rambózik. Ne rambózzál. Sért senki nem megy? Hát jó. Hát ott a hús. Itt is van. Várjál, hogy lesz egy 4-es szintű, nem? Hát 2-es. Vagy 2-es. Az később le. Ó, hogy az Isten. Ebből az ellenfelek gyorsabban mozognak, mint a töltény. Hoppa, a critical damage. Akkor szedjük be a húst. Leadod? Izé, Leszedem ezt az utolsót. akkor valaki menjen, A akkor... snipertől is felszedek előlem? Nekem nincs sniperem. Igen, de a töltényt ugyanúgy felveszitek. Kéne az 5-ös szint. Hát Hunter Kill, ez egy Pogi a legnagyobb. 4-es. De ő rambózik, ezt nem... És ezért hal meg. Meg nem halt meg igazából. Hát nem. Jó szintlépés. Well, I've decided to reopen my Firestone franchise thanks to you. Head into town and buy some new gear. Holnap se hánykor? Holnap szombat, hagyjál. Nehogy kell. Mész szerte? Ja, nekem is vásárolsz gránátot, én addig itt bekorra hapoltam őket. Azt, hogy veszek. Nova, kell egy 85-ös sniper neked? Igen, minden sniper az enyém. Jó, tessék, megvettem neked, gyere itt. Te nem itt vagy mellettem? Ledobtam. Fordulj már meg. Jó van, na. Mondjuk én is meg tudom venni. A szányos szintől van. Négy. Ó, hogy mögöttem is? Ja. A 4-es sniper, hát jó, ugyanolyan lassan lő, mint ez. Akkor dob majd az utas. Dehogy dobom. Na végre, hogy megjöttetek. Csak közben mögöttem is üzéltek, aprítottak. Vagy, ja, hogy még mindig ott vagytok. Értem. Mindjárt megyek. Kacá. I feel better already. De hogy itt 56-os sniper, eladjam. add el. Ha már van 85-ös, akkor Ja, de ez rohadt lassan lő amúgy. Jó. sebezzen, az a lényeg. Hát igen. Na az, hogy... Várjátok, valamit megnézek addig is. Akkor most kell menni a 9 ujjúhoz. Várjunk meg mindenkit, sem. Itt. Jó. Menjünk. Szerezünk XP-t. Ja. Ott van egy pár miniszkeg. Ja, menjünk fel. Azokat megöljük. De itt van ez tüski. Mely Jó. itt is van ilyen töltény. Ja. Ne lopd már előlem a killt. Már is megyünk a 9 ujjúra. Ja. Megvan már.
Akkor meg is vártok. Igen, azért mondtuk, hogy gyere. Hát nem úgy tűnik, hogy megvárunk. Csak berobbantottam. Woo! I heard that blast all the way over here. Bam! Bevárjuk, vagy? Time to give Nine Toes a Ja, piece of várjuk meg. that. Woo! Gyertek I'm addig ide updating föl. your ecosystem with his location. Come and see me once you put his bits to the grinder. Indíthatom? Nem. Nem, hogy itt először nézzünk körbe 9 ujja előtt? Hát lőjünk ki mindenkit, azt menjünk max a 9 ujjúra, és utána visszafele nézzünk. Várjátok Jó, egy pillanat, most úgyse tudjátok elindítani a TikTokba. Mert ha van a izé, a... Hát. Aha. Ja. Van ott mellette egy ilyen felmenő. Aj. Bocsi. Ott felmentünk, az van ott egy láda is amúgy, hát van benne van valami használható fegyver. Hol? A 9 ujjú fele? Bent a barlangban? Nem, előtte. Majd megmutatom. Szerintem majd visszafele. Mondjuk, hogy befarmolunk, azt lehet 5-ös szintűek leszünk. Mondjuk, hogyha már van F betűnk, akkor egyszerűbb lesz megölni. Te, Szendon, te izé madarat tudod bedobni. Hozzávágok majd egy izét, varjút. Ja. Egy pávát, mi? Na akkor menjünk. Nézzük meg a 9 Persze. ujjút. Várj, Tudod, melyiket a hogy... sok közül Ne, menj, várjuk meg, hogy a... lőjön egyet. Várjátok egy picit, mindjárt jövök. Nézzük meg a sebzését. Anyádi! Ugrál! De elég lassan lő, Pogi. Addig fedez, én a távoliakat kilövöm. De ezek félreállítodnak! Az mi? Az még így egy lövés lenne, de azért beadok neki egy kritikát. Elég lassan lő. De meg voltatok nélkülem? Csak hívtak. Kiszedtünk mindenkit. Na nézzük itt mit van. Vigyázz! Jó, Shandonnak megállt a net. Hát van ilyen technikai problém. Ja. Addig... Várjuk, ki is lépett? Left the game. Majd visszacsatlakozik, nem? Ja, max, akkor visszük tovább. Ja. Hát sajnos van ilyen srácok, hogy... Amúgy erre gondoltam, hogy itt felmegyünk. És majd ott végigmész és ott lesz egy láda. Ja, de azt majd úgyis küldik közben, hogy meg kell csinálni. Ja. Hát csak srácok, van ilyen, hogy valakinek elmegy a net, hát pont Szendonnak most ment el az internet. Ja, hát, bocsász. Ketten addig visznek tovább. Nincs valami más fegyvered? Sotti. Ö. Bocs. Na, Nat, You're net mi? about to face your first real challenge. vissza Hope tudsz you've jönni? toughened up enough. Hát mi bent vagyunk. Csak nem tud, lehet, hogy már még tudod, arrébb mentünk, azt nem fog engedni. Hát küldiben lehet, hogy nem mentünk arrébb még. Nem, küldem még ugyanott vagyunk. Azért akkor.
tud csatlakozni? És megint rambózik, hát ez nem szó. Legalább a történt vedd már föl. Ja, hogy tele van. De megvársz? Nem hova Itt kell? megvárlak. Itt vagy? Hova? Ja, itt van. Megnézted? Szóljunk már neki, addig nem megyek tovább. Följött? Na végre. Hol van? Várjuk meg. Jó, jön. Na vagy, itt vagy, hallasz? Ebben ennyire függetlenek vagy? Kicsit halk vagy. Arról már kevésbé nem. Hallod? Ja. Kicsit halkan, de mindegy. Na akkor mehetünk? Zsa. Na, nyírjuk ki a 9 ujjut. Első boss, ilyen mini boss, vagy nem tudom. Jó. Kezdjük. Hol a kritikája? Feje? Fáj. Jó. De valaki lesz szokni rólam ezeket a... úgymond... Kis kutyákat. Ja. Új! Na, ez nem jött ki jól. Segítsünk már Sandonon. Nézd, eddig lövöm. Csinálod? Csinálod. Olyan, csak fedez. Élet. Hova? Megölöm ezt a... Jó, Jó, ez így jó. vonják. Na jó van. Gyere. Fogytam, segítség. Csak azért nem. Jó, megvan. Na, osztuk el az első skill pontunkat. Ja, tényleg. Skill pont. Akkor vegyük fel a dolgokat. Na, akkor megnézzük azt a ládát amúgy, amit mondtam. Mindjárt. Csak ettől vegyük fel a pénzt. Mindenhonnan. Tudod, hogy azért mégis... A 13x2-es pisztoly, hát. Mindenki felvett mindent? Sotti történt, gránát, sotti. Megvan. Szerintem legyen ennyi az... Jó, ennyi. Hát megöltük. Legyen ez az első rész vége, nem? Hát akkor szerintem ennyi volt. Az Ennyi első rész. Majd még folytatjuk. Igen. Hát akkor... innen folytatjuk.